Mikulás, Mikulás, jön a sok jó. Mindenki nyissa ki a szemét, ki van Hát szervusz, Mikulás! Szervusztok, gyerekek! Tegye fel a Integessetek nekem! Tegye fel a kezét, az aki örül neki, hogy itt van a Mikulás! Szervusztok, gyerekek! Tehát minden körben legyen. Nagyon örülök én is, hogy itt vagyok, nagyon messziről jöttem. Szervusztok! Látom, nem féltek a Mikulástól, ne is féljetek, mert a Mikulás csak ajándékot hozott nektek. Hallottam, hogy minden gyerek nagyon jó volt. És lassan megosztjuk az ajándékokat, jó gyerekek? Én majd hívlak benneteket, és majd írjuk egyedül, és aki tud valami verset mondani, vagy valamilyen dalt,